situation we're in, what we do with the situation, and then the result of what we do with that. So in the situation that we're in, it means wherever we are, then we will perceive that situation through the senses. So at this point we can decide whether that situation we are finding something for ourselves, for our own enjoyment, or something out of please Krishna. These are the two options. So that means, are we servant of Krishna, or are we the controller and enjoyer? Az a kérdés, hogy Krishna szolgái vagyunk, vagy mi vagyunk az irányítók és az élvezők. That doesn't change the situation. Ez a helyzetet nem It változtatja meg. changes how we perceive it. Azt változtatja meg, hogy mi hogyan észleljük azt a helyzetet. Now, within that situation, there are certain things you can do. Egy adott helyzetben bizonyos dolgokat tudunk csinálni. So, according to what are the options, then what we do with that situation will produce the results. Az, hogy mit kezdünk azzal a helyzettel, azt fogja meghatározni, mi lesz az eredmény. So that there's a set activities that you could do. Tehát megvan, hogy milyen cselekedeteket végezhetünk. But you might choose one over the other because whether I'm the controller or whether Krishna is the controller. De az, hogy mit választunk, az azon fog függni, hogy ott gondolkodunk-e, hogy én vagyok az irányító és az élvező, vagy úgy gondolkodunk, hogy Krishna az irányító és az élvező. But in any case, whichever you pick, the mechanics of how you deal with the situation don't change. De bármelyiket is válasszuk, a mechanikai része annak, hogy hogyan cselekszünk egy adott helyzetben, az nem változik. What changes is the mentality. Ami változik, az a mentalitás. Right? Then we get the result. Akkor megkapjuk az eredményt. And that result can be purely for Krishna, És az eredmény lehet tisztán Krishnáért, purely for ourselves, tisztán magunkért, or mixed. vagy kevert. So we see is that in the situation, in observing the situation and what we do with the result, it's simply the mentality. Tehát amikor megfigyeljük, hogy mi az a helyzet, amiben vagyunk, és hogy mit teszünk az eredményen, ez pusztán a mentalitásunktól függ. Because otherwise they don't change. Mert amúgy nincs különbség. Right? Activity, that's the dynamic element. A cselekvés a dinamikus összetevő. But the activity also is not changed because of the mentality. A cselekvés sem más, amiatt, hogy a mentalitás más. Right? The mechanics stay the same. A mechanikája az ugyanaz marad. Right? Does that make sense? Because otherwise we have this idea that if I'm a devotee, the mechanics change. Van ez az elképzelésünk, hogy attól, hogy bakták vagyunk, más a mechanika. But they don't. De nem más. It means the material world is a reflection of the spiritual. The mechanics therefore are the same. Az anyagi világ a lelki világ visszatükröződésével ugyanúgy működik. So there's no such thing as I'm just being practical, or it's the material world, or it's Kali Yuga Prabhu, or all these kind of bogus arguments. Tehát nincs értelme azt mondani, hogy én most praktikus vagyok, vagy most Kali Yuga van, és ezért így kell csinálni, ezek mind ilyen hamis érvek. Mechanics don't change. A mechanikája a dolgoknak nem változik. How you deal with the situation, what you can do with it, that doesn't change whether you're looking at it spiritually or materially. Hogy mit lehet kezdeni egy adott helyzettel, az nem változik attól, hogy figyeled, hogy mit lehet vele kezdeni anyagilag vagy lelkileg. Choose a particular option. So now what the difference is whether you're seeing the result for Krishna or for yourself, but to get that result you still have to perform the same action. A különbség az lesz, hogy az eredményt hogy látod, hogy ezt saját magad számára akarod élvezni, vagy Krishnának ajánlod. De az, hogy hogyan jutsz el hozzá, az ugyanaz az alapcselekvés lesz. Ez érthető? So, that means how I see myself as a servant of Krishna. And that we want everything to please Krishna. These are passive elements. Tehát az, hogy Krishna szolgájaként tekintek magamra, és az ő elégedettségére vágyom, ezek mind passzív összetevők. They're within the mind. Ezek az elmében vannak. So they're unseen. Nem láthatóak. So how do we perceive whether you see yourself as a devotee or not, or the results of Krishna or not? És honnan tudjuk, hogy te magadat baktaként azonosítod-e, és hogy az eredményt Krishnának akarod adni? Right? We see that there is activity.
azt látjuk, hogy van cselekvés. Activity is the dynamic element. A cselekvés a dinamikus összetevő. So it's activity that brings together, I'm a servant of Krishna and it's all for Krishna's pleasure. A cselekvés kapcsolja össze azt, hogy én Krishna szolgája vagyok, és Krishna örömére cselekszem. Or it brings together, I am the controller and therefore the result I am the enjoyer. Vagy azt, hogy én vagyok az élvező, és ezért az eredménynek is én vagyok az élvezője. Does that make sense? Az érthető? So in other words, the activity is the expression. Tehát a cselekvés az, amin keresztül kifejezzük magunkat. It either expresses our material viewpoint or our spiritual viewpoint. Kifejezheti az anyagi nézőpontunkat is, és kifejezheti a lelki nézőpontunkat But is. the activity remains the same. De maga a cselekvés az ugyanaz marad. Right? So we can't change the situation. Tehát a helyzetet nem tudjuk megváltoztatni. Right? We can leave the situation, go to another situation. Kiléphetünk egy adott helyzetbe, és beléphetünk egy új helyzetbe, But you can't change the situation. de nem tudjuk megváltoztatni azt. And then how an activity is to be performed, you can't change that. És azt sem lehet megváltoztatni, hogy egy adott tettet hogyan lehet végrehajtani. So there's laws governing how these things work. Törvények irányítják azt, hogy hogyan működnek a dolgok. And then, by performing the particular activity, you can't change what the result is. És egy adott cselekedet elvégzésével egy meghatározott eredményhez jutunk, amit szintén nem tudunk megváltoztatni. What changes is the mentality of whether that result is for myself or for Krishna. Ami változhat az az, hogy én ezt az eredményt saját magam élvezetére akarom, vagy Krishna élvezetére. So in other words, it's a matter of we're an instrument in the process what's happening. Tehát igazából eszközök vagyunk a folyamatban. So whether we see it for ourselves or for Krishna, we're still only an instrument. Akár magunknak akarjuk, akár Krishnának, még mindig csak eszközök vagyunk. So being an instrument, then if we identify as a servant and the results for Krishna, then it all balances very nicely. Hogyha eszközök vagyunk és szolgaként azonosítjuk magunkat, és az eredményt Krishnának adjuk, akkor nagyon jó az egyensúly. Right? But if we are still only an instrument, but I think I'm the controller and enjoyer, so the results are mine, that's a bit more amusing. De hogyha eszközök vagyunk, és azt gondoljuk, hogy mi vagyunk az élvezők és az irányítók, és az eredmény minket élet, akkor az már egy kicsit szórakoztató. Because we think we're controlling, but we're actually not. Mert azt gondoljuk, hogy mi vagyunk az irányítók, de valójában nem vagyunk. And we think we're enjoying, but we're actually not. Azt gondoljuk, hogy élvezünk, de valójában nem élvezünk. Right? But, you know, the fun is in the illusion, right? Ignorance is bliss. De az öröm az az illúzióban van, ugye a tudatlanság, boldogság. Yeah. So, this is basically, the point is that the neophyte stage means we tend to see the situation for ourselves. A lényeg az, hogy a kezdő szinten hajlamosak vagyunk arra, hogy a helyzetet a saját magunk hasznára akarjuk használni. Because of our own desires. A saját vágyaink miatt. But the Madhyama will start to see it that no, this situation, all situations are for serving Krishna. De a Madhyama úgy látja, hogy minden helyzet arra szolgál, hogy Krishnát szolgáljuk. So then, yeah, and as one advances more, then one is inspired to deal in that situation for Krishna. És ahogy tovább fejlődünk, akkor inspiráltak vagyunk arra, hogy Krishna érdekében használjuk a helyzeteket. In other words, being steady in devotional service, it's bhajana kriya. You're steady in that, okay, this is what I'm supposed to do for pleasing Krishna. Amikor szilárdak vagyunk az odaadó szolgálatban, gyakoroljuk a bhajana kriyát, akkor azt gondoljuk, hogy ez az, amit tennem kell ahhoz, hogy Krishna elégedett legyen. But as we advance and we like to do those things for Krishna. De hogyha tovább fejlődünk, akkor szívesen csináljuk azokat a dolgokat Krishnának. So, means, of course, in neophyte, if you're doing activities that are directly connected to Krishna, there's more of a chance that you'll see it in connection to Krishna. Persze, hogy olyan tetteket hajtunk végre, amelyek közvetlen kapcsolatban állnak Krishnával, akkor sokkal inkább lehet azokat Krishnával kapcsolatban látni. You know, like we're in the temple or taking prasad, different things like that. We'll tend to see it more directly connected to the Lord. Tehát, hogyha a templomban vagyunk, vagy praszáramat tisztelünk meg, akkor azt könnyen közvetlenül Krishnával kapcsolatban látni. Does that make sense?
by the practice of sadhana, then when one's in those situations, one naturally just follows the practice that goes with that situation. Hogyha gyakoroljuk a szádánát, akkor hogyha valamilyen helyzetben vagyunk, akkor természetesen annak az adott helyzetnek a körülményeivel élünk. That makes sense? So that's why the process of sadhana bhakti is regulated, so as much as possible one is put into situations that one would follow the standard practices that are connected to Krishna. A sadhana bhakti folyamatának a végzése úgy van szabályozva, hogy úgy tudjuk ezeket a helyzeteket megélni, hogy kapcsolatban lássuk őket Krishnával. The problem for the neophyte then comes is when one's not in those situations. A kezdő számára a probléma akkor merül fel, amikor nem ezekben a helyzetekben van. When one leaves the temple or leaves that particular activity that we would naturally see connected to Krishna. Amikor kimegyünk a templomból, vagy abba hagyjuk azokat a cselekedeteket, amiket természetesen Krishnával kapcsolatban látunk. Then the tendency is to fall into just our own habits of what we would do in that situation. Akkor hajlamosak vagyunk arra, hogy a saját szokásaink szerint cselekedjünk adott helyzetekben. Does that make sense? We're going to drive our car however we would drive anyway, whether we are a devotee or not, or we're going to behave in our house or arrange our house how we would or not. Hogyha vezetünk egy autót, akkor úgy fogjuk vezetni, ahogy vezetnénk, amúgy is függetlenül attól, hogy bakták vagyunk, vagy nem, vagy hogyha lakunk egy házban, akkor úgy rendezzük be a lakásunkat, ahogy amúgy is berendeznénk, függetlenül attól, hogy bakták vagyunk, vagy sem. That makes sense? Yes, we've changed the pictures generally from just ordinary mundane things to, Krishna-related pictures. Mert hogy lecseréljük a képeket a közönséges világi témákról, valami Krishnával kapcsolatos képre. Right, where we have all our books and there's also a set of Bhagavatams or, És a könyveink között van egy szett Bhagavatam. And generally there's a bit of an altar somewhere. És általában van egy kis oltár is valahol. Otherwise than that, everything else is exactly the way it would have been if we weren't in the boat. Máskülönben minden más pontosan úgy van, ahogy lenne, hogyha nem lennék bakták. You understand? So then the tendency is, by habit, to see the situation according to our own interests. Tehát hajlamosak vagyunk arra, hogy a saját érdekeink szerint szemléljük egy helyzetet. That makes sense? Therefore, the Vedic literatures give direction on how even all those little things get involved. Ezért a védikus szentírások útmutatást adnak azzal kapcsolatban, hogy lehet ezeket a dolgokat is összekapcsolni. Right? That makes sense? But so therefore, Vedic literature is saying how to do something. We'll say, oh, it's Kali Yuga, it doesn't matter, we're devotees, all those things. Amikor a védikus szentírás mond valamit, mi meg azt mondjuk, hogy hát Kali Yuga van, ez nem fontos, és akkor csinálhatunk bármit. Right? But there's every chance that we could go to every devotee's house in this room, and in front of your couch there's a coffee table. Minden esély megvan rá, hogy bármelyik baktának, aki a templomszobába elmennénk a lakásába, akkor a kanapé előtt van egy dohányzóasztal. Right? And a good chance on top of that coffee table, if you have the money, there's some very large books with lots of pictures. És jó esély van rá, hogy ezen a dohányzóasztalon vannak nagy könyvek, amik teli vannak képekkel. Does that make sense? Ezt értitek? But it's called a yuga. Why do we have to do that? We're devotees, we chant. We don't have to follow any rules. Why is everybody doing that? Tehát Kali Yuga van, nekünk nem kell ezeket a dolgokat követni, nekünk csak dzsapázni kell, de akkor ezt miért követi mindenki? You can go into probably every house, you go into the toilet, there will be toilet paper. Elmehetsz bárkinek a házába, hogyha bemész a WC-be, akkor biztos, hogy mindenkinek lesz WC papír. Why? Miért? Using water, that's fanatic, but using paper, that's fanatic. What's the difference? Vizet használni, ez egy fanatikus dolog, de papírt használni is fanatikus dolog. Mi a különbség? All it is our condition. Csak a feltételekhez kötöttségünkben van So szó. there is no such thing as it's Kali Yuga or we're devotees, it doesn't matter. All it comes down to is my condition. Nem arról van szó, hogy Kali Yuga van és hogy mit csinálunk, hanem csak arról van szó, hogy mi a feltételekhez kötöttségünk. That makes sense? Because we don't think about those things. Mert nem gondolkodunk el ezeken a dolgokon. Right? It's a situation. Ez egy helyzet. So are you seeing the situation? How does it connect to the Lord?
És úgy nézzük ezt a helyzetet, hogy hogyan lehet összekapcsolni az Úrral? No. Nem. Right? So that's the whole idea. Advancement means we start to expand the perception of the situation in connection to Krishna from just the temple activities to also our home, our office, our recreation, whatever it is we're doing. Tehát a fejlődés azt jelenti, hogy már nem csak a templomi tevékenységeket látjuk Krisnával kapcsolatban, hanem azokat is, amiket ezen kívül csinálunk az otthonunkban, vagy amikor kikapcsolunk, stb. Like before, we go skiing and break our leg for ourselves. Korábban elmentünk síelni, és eltörtük a lábunkat magunknak. Now we go skiing and break our leg for Krishna. És amikor elmegyünk síelni, akkor Krishnáért törjük el a lábunkat. So the idea is that one starts to actually, all those things that we're not conscious of, become conscious of. Tehát mindazokról a dolgokról, amiketről eddig nem voltunk tudatosak, tudatossá válunk. Does that make sense? It means we just do it out of habit. Szokásból csináljuk. So be conscious. Why are you doing it? Legyetek inkább tudatosak róla, hogy miért csináljátok. It's a value, great. Értékes, jó. You know, if it's practical, nice. Praktikus, jó. But are you aware of that? De tudatos vagy róla? Does that make sense? Ez érthető. That's the point. If you're not conscious, don't for a moment think you can be Krishna conscious. Hogyha nem vagy tudatos, akkor egy pillanatra se gondold azt, hogy tudsz Krishna tudatos lenni. That's like saying, without eating, I will honor prasad. Ez olyan, mintha azt mondanád, hogy evés nélkül megtisztelem a praszádomat. You can only honor prasad through the process of eating. Csak az evés folyamatán keresztül lehet megtisztelni a praszádomat. So you can only be Krishna conscious if you're conscious. Csak akkor lehetsz Krishna tudatos, hogyha tudatos vagy. But that's what we find comfortable about the house. De ez az, amivel kapcsolatban kényelmesen érzük magunkat az otthonunkban. It's our kingdom of ignorance. Ez a mi tudatlanságunk királysága. We can just go there and vegetate. Ahova elmehetünk és ahova vegetálhatunk. Right? You know, they say we can zombify ourselves. Zombivá válhatunk. Right? We worked out yesterday. It was probably the closest thing to couch potato in Hungarian will be a couch zombie. Tegnap beszélgetünk róla, hogy ennek az angol couch potato kifejezésnek a legjobb magyar fordítása ez a kanapé zombi lenne. Still not exact, but close enough. Nem teljesen pontos, de elég. So we just go home and just whatever you just do. You walk around the house thinking of all whatever you're thinking of, just doing whatever you're doing, and there's no consciousness. Azt gondolod, hogy otthon mászkálhatsz ide-oda, csinálhatsz bármit, bármi lehet a fejedben, nincs tudatosság. You understand? But the point is every time you engage the sense with the sense object, A lényeg az, hogy minden alkalommal, amikor az érzékeket kapcsolatba hozod az érzéktárgyakkal, that's an opportunity to be engaged in devotional service. ez egy lehetőség arra, hogy odaadó szolgálatot végezz. Devotional service is defined as engaging the senses in the service of the Lord of the senses. Az odaadó szolgálatnak ez a meghatározása, hogy az érzékeinket lefoglaljuk az Úrnak a szolgálatában, aki az érzékek ura. Does it make sense? Ezért So it's not that by having more facility, it means by having more facility and not being conscious of it, it is more Maya. Tehát, hogyha több mindenünk van, és nem kapcsoljuk azt össze Krisnával, akkor nagyon májában vagyunk. But that's not the necessity. De ez nem egy szükséglet. Right? Ambarish Maharaj, Yudhishthira Maharaj, they used a whole empire in the Lord's service. Ambarish Maharaj és Yudhishthira Maharaj az egész birodalmukat az Úr szolgálatában használták. Right? So it's possible. Tehát lehetséges. The point is whatever the situation you're in, connected to the Lord. A lényeg az, hogy bármilyen helyzetben is legyél, kapcsolod azt össze az Why do Úrral. you do everything that you do? Miért csinálod mindazokat a dolgokat, Be amiket conscious csinálsz? of it. Tudatos vagy Of róla. course, if there's going to be a mental breakdown, you'll end up in the hospital. Then just continue chanting and try it after a few years. Persze, hogyha ettől idegösszeroppanást kapsz és kórházba kerülsz, akkor csak dzsapázzál, és aztán egy pár év múlva próbálkozz újra. But the point is we're not the body, and we mean that. A lényeg az, hogy mi nem ez a test vagyunk, és mi ezt tényleg így is gondoljuk. It's not that I'm not the body, therefore, I can do whatever I want. No, you're not the body means why are you doing whatever you want?
Tehát nem arról van szó, hogy nem ez a test vagyok, azt csináltok, amit akarok, hanem hogy nem ez a test vagy, és miért csinálod azokat a dolgokat, amiket akarsz. You understand? Because the positions that we're taking, that we so-called, quote, philosophy on, is actually just, we're not accustomed to the Vedic concept of culture, we just want to be left alone to deal in our own culture, or what we call our own culture. Amikor valami filozófiával megpróbáljuk alátámasztani a cselekedeteinket, akkor igazából arról van szó, hogy nem akarjuk a védikus szentírások által meghatározott kultúrát követni, hanem a saját kultúránkat akarjuk követni. Or we even, make the attempt to call culture. Vagy egyszerűen csak mi magunk akarjuk azt kultúrának nevezni. So this is what's being given by the whole process of devotional service. Tehát ezt adja az odaadó szolgálat folyamata. How to try in all situations to observe the situation in connection to Krishna. Hogyan tudunk minden helyzetben törekedni arra, hogy ezt a helyzetet Krishnával kapcsolatban lássuk? We don't observe it in connection to Krishna, then we're in Maya. Ha nem Krishnával kapcsolatban látjuk, akkor májában vagyunk. We're situated in the material world. Ez a világban van. We see it in connection to Krishna, then we're transcendentally situated, and we're situated in the spiritual world. Ha Krishnával kapcsolatban látjuk, akkor transzcendentális a helyzetünk, és a lelki világban vagyunk. Very simple and straightforward way to be advanced. Nagyon egyszerű és egyenes módja annak, hogy fejlettek legyünk. This takes a little practice. Csak egy kis gyakorlás kell hozzá. A kérdés. Yes. Úgy érzem, hogy egyrészt az embernek tudatosnak kell lenni a dolgairól, de ugyanakkor szerintem ez igényel egy nagyfokú őszintességet is, hogy be tudja magának az ember ismerni, hogy mi az, ami valóban kapcsolatban van Krishnával, és mi az, ami csak úgy szeretném, hogy kapcsolatban lenne, de igazából nincs, hogy lehet ezt az őszintességet lehet saját magunk felé fejleszteni. It seems that we certainly need to be conscious of our environment to be able to connect us to Krishna. But my understanding is that there is also a need for a high level of sincerity to be able to admit ourselves whether those things are actually connectable to Krishna or not. So how can we advance in that sincerity? One has to want to. Kell akarni. Because it all just comes down to desire. Mert igazából csak a vágyról van szó. Because the situation is static. Mert a helyzet statikus. Right? But then observing the situation, then desire comes. Amikor figyeljük a helyzetet, akkor jön a vágy. So is that desire for Krishna or not? Ez a vágy, ez Krishnával kapcsolatos, vagy sem? So that desire, that's going to be the cause of results. Ez a vágy lesz az eredménynek az oka. It means you contemplate desire long enough, it becomes need. Hogyha elég sokáig gondolkozol egy vágyon, akkor szükségletté válik. And from need you endeavor. A szükségletből jön az erőfeszítés. Does that make sense? Yeah, so it all starts with desire. Tehát minden a vágyjal kezdődik. Right? Desire is the symptom that there's somebody there. Somebody's home. A vágy a szimptomája annak, hogy van ott valaki, hogy vannak ott van. Does that make sense? So if we desire to be Krishna conscious, then we will become Krishna. Tehát, hogyha vágyunk rá, hogy Krishna tudatossá váljunk, akkor Krishna tudatossá fogunk But if válni. we don't desire to be Krishna conscious, how will we become Krishna conscious? De ha nem vágyunk rá, hogy Krishna tudatossá váljunk, akkor hogy leszünk Krishna tudatosak? So it's not the situation, it's whether the desire is there. Tehát nem a helyzet a kérdés, hanem hogy ott van-e a vágy. Right? The Mura demon was Viraha and Bhumi's son. Muradémon Varaha és Bhumi fia volt. No, it's Narakasun. Narakasura, nem Mura. One of those two, they were good friends. Valamelyik a kettő közül jó barátok voltak. But he didn't have the desire. De nem volt ott a vágya. So you don't get much better situation to be being born in God's family. Tehát nem lesz jobb a helyzeted attól, hogy Isten családjába születtél. No? But he wasn't interested. Nem érdekelte. So he didn't become devoted. És így nem lett bakta. Right? But Prahlad Maharaj, he's born in a demon family. Prahlad Maharaj, ő démon családban született. Right? He became a devotee. De bakta lett.
So it's design. Tehát a vágyon múlik. So we want it, then we'll progress. Ha akarjuk, akkor fogunk fejlődni. So basically, it comes down to that we want to see all the situations and connecting to Krishna and therefore be engaged in Krishna service for his satisfaction. Tehát a kérdés, hogy akarjuk a dolgokat Krishnával kapcsolatban látni, és hogyha igen, akkor lefoglaljuk magunkat Krishna szolgálatában az ő elégedettségére. That's the application of what we were discussing before. Ez az alkalmazás annak, amit korábban beszéltünk. What we were discussing before is simply just, what is the facts. A tényekről beszéltünk. So this is then, if you have desire, then that becomes dynamic. És akkor, hogyha ott van a vágy, akkor dinamikussá válik. Otherwise, it's the intellectual contemplation on what's happening. Különben csak ilyen intellektuális elmélkedés van arról, hogy mi történik. So seeing that, you still have to want to do it for Krishna. Hogyha ezt látjuk, akkor még mindig ott van az, hogy kell nekünk akarni Krishnáért cselekedni. Because you can contemplate the situation, from a perspective of reality. Hogy lehet a valóság szemszögéből szemlélni egy helyzetet. And then you can see what would be the proper thing to do and what's not. És akkor eldönteni, hogy mi lenne a helyes dolog, cselekvés, és mi lenne a helytelen. So the facts are there, you've contemplated, you see the options. Ott vannak a tények, elgondolkoztál rajtuk, látod az opciókat. But it's desire that defines whether you'll take a better option or a inferior option. De a vágy határozza meg, hogy a jobb opciót fogod választani, vagy az alacsonyabb rendjét. So it's because we're people that one can advance in devotions. Amiatt tudunk fejlődni az odaadó szolgálatban, hogy emberek vagyunk. Right? A human being has the option to engage his desires either materially or spiritually. Az emberi lénynek van lehetősége arra, hogy a vágyait anyagilag vagy lelkileg foglalja le. Animal only has the option to engage the senses materially. Az állatnak csak az az opciója van, hogy anyagi szempontból foglalja le az érzékeit. Beszélt arról, hogy ugyanúgy, mint az anyagi életünknek, tehát a lelki életünknek is van egy passzív és egy aktív része. És hogy mit látunk akkor, hogy ez a passzív rész. Van egy nagyon erős vágy, az odaadó szolgálati vágy, de az aktív rész valahol meghal, és valahol nem tudjuk ezt így gyakorlatilag szeretni. Akkor mire van megoldás? As you mentioned that we have bodies and we have a passive and an active part of our lives. And what can we do if you have the desire to advance in spiritual life, but somehow in the active field we're kind of stuck and we don't know how to move on? Means you just keep trying. Because sadhana means practice. Csak kell tovább törekedni. A sadhana az azt jelenti, hogy gyakorlás. Right? So, in other words, we contemplate, okay, we did this, but what could we have done? Tehát elgondolkodunk, hogy ezt csináltuk, mit csinálhattuk volna. What would have been better? Mi lett volna jobb? Right? And then the next time the opportunity comes up, then we should try that. És akkor, amikor legközelebb újra adódik lehetőség, akkor azt próbáljuk meg. Right? If we're successful, then try to continue. És ha sikeresek vagyunk, akkor folytassuk. And if we're not, then contemplate again. Okay, what went wrong? Ha nem vagyunk sikeresek, akkor újra gondolkozzunk el, hogy mi csináljuk rosszul, és próbáljuk meg újra. This is the process of sadhana bhakti. Ez a sadhana bhakti folyamata. The fun part is we perceive the world as a neophyte, but we use the standards. Means on ourselves, we're a neophyte. We use the standards of a neophyte, but on everybody else, we use the standards of a Buddha. Tehát az az érdekes, hogy kezdők vagyunk, és a kezdők standardjét alkalmazzuk magunkra, de mindenki más az utolóbaktának a standardjét Somebody alkalmazzuk. does something wrong, they're eternally damned. Hogyha valaki valami rosszat csinál, akkor örökre elítéljük. But that's not including the process of practice. De ez nem foglalja magában a gyakorlásnak a gondolatát. The baby stands up the first time, falls over on his face. A gyerek feláll, és aztán, amikor először feláll, akkor utána arcra esik. Then all the adults decide, yep, not qualified, so És akkor a felnőttek úgy döntenek, hogy nem képesített, he's not allowed to walk. nem járhat.
It's that absurd, but as we put it into the adult world and put it into, our relationships and management and all these different things, somehow or other it seems to make a lot of sense, but it's actually that stupid. Ennyire abszurd igazából ez, ahogy kezeljük ezt a dolgot, és amikor egy ilyen példát mutatjuk be, akkor mindenkinek nyilvánvaló, de amikor a felnőtt világban használjuk ezt, akkor úgy tűnik, mintha ez teljesen helyén való lenne, de ott is ugyanilyen abszurd. Sadhana means practice. Sadhana azt jelenti, hogy gyakorlás. So if somebody doesn't do something right, either means they don't understand, Ha valaki valamit nem csinál jól, akkor ez vagy azt jelenti, hogy nem érti, the knowledge or the practice itself, tehát vagy a tudása hiányzik, vagy a gyakorlata, or they don't see the importance of it, vagy nem látja, hogy miért fontos. so then we should try to train them. Tehát akkor igazából meg kell próbálnunk tanítani. If they're willing to be trained, that's one thing. Hogyha nyitott arra, hogy képezzük, akkor If ez egy they're not dolog. willing to be trained, then that's a different Ha situation. nem nyitott arra, hogy képezzük, akkor az egy új helyzet. Egy másik helyzet. És milyen kategóriában is igaz, amikor valaki azt mondja, hogy neki nagyon leválik a nagyon szorozáshoz, de valójában semmi erőfeszítés nem teszik. De erre nem szoksz. How can we see someone who says that they have a great desire to perform sadhana, but actually they are not performing sadhana? And there's also the aspect, Robert says, once, twice, thrice, no more. Ott van azért ez az aspektus is, azt mondja Prabhupád, hogy egyszer, kétszer, háromszor, és aztán többször nem. They say they're sincere, you give them a few times to try, but if there's no improvement, no endeavor, then you have to categorize them according to their performance. Tehát meg kell adni a bizalmat, hogy valaki őszinte, de aztán, hogyha telik múlik az idő, és próbálják többször, és nincs eredmény, akkor az szerint kell menni. But if someone's been performing nice devotional service and then does something wrong, then to say, well, then that's it, that's finished, they're not devotees, that's extremely new. De hogyha valaki szépen végzett odaadó szolgálatot, és akkor valamennyi ideig van valami nehézsége, és azt mondjuk, hogy hát ő már nem is bakta, az egy nagyon neofita mentalitás. Yeah, because the point is they've proven that's there. But the point is, since it's sadhana, people make mistakes. Mert már bizonyították, hogy ez ott van, de mivel a sadhana a kérdés, akkor az emberek csinálnak hibát. Right? So, now, in the Bhagavatam, what are examples of stories where someone in good situations or advanced in devotional service makes mistakes? A Bhagavatamban hol van olyan példa, hogy valaki jó helyzetben van, jó gyakorlata, de hibát követel? What do we think of that? Tudtuk gondolni olyan példára? Ajani? Anyone else? Chitraketu? Bharat Maharaj? Another one probably you never think of, Akrura. Egy másik, akire valószínűleg nem gondoltatok volna, de Akrura. Right? So, why are these there? Miért vannak ott ezek a példák? So that if we ever see any such examples, then we know to eternally ban them and not Azért, allow hogyha them any látunk- connection with devotional service. Ha látunk egy baktát, aki hibát követel, akkor örökre tehát kárhozatra ítéljük, és ráengedjük többet odaadó szolgálatot végezni? Yes? No? Igen, nem? No. It's there to show that Bharat Maharaj was on the Uttam platform. Azért van ott, hogy megmutassa, hogy Bharat Maharaj az uttama szinten volt. Hadn't attained prema, but was on the platform of Bhava. Nem érte el a prémát, de a bába szintjén állt. That means liberated. Ami azt jelenti, hogy felszabadult Mistakes szinten. are made. Hibát csinál. Akrura, he's one of the eternal associates of the Lord. Akkor az Úr örök társa, But by bad association, mistakes are made. de a rossz társulás hatására hibát követett el. Ajaniya was born in a very high-grade, high-class Brahmin family and Ajaniya- had a perfect situation. Nagyon magas szintű brámana családban született, tökéletes helyzetben He volt. made a mistake. Hibát követett el. What was that other one? Kicsit. Chitraketu. Right? So there, he technically hasn't really made a mistake, but there's an element of etiquette. So on facts, he's not wrong, but in etiquette he is. Chitraketu igazából nem követett el hibát, csak az etikett szempontjából. Tehát nem volt egy tényszerű hiba, csak az etiketben. So the idea is that these are all things to look out for, be careful of. Tehát itt a lényeg az, hogy azért vannak ezek a példák, hogy lássuk, hogy mire kell vigyázni. Because they can happen to anybody.
Mert bárkivel megtörténhet. But you have to, like you're saying, is that if they say that they're sincere but they don't show any effort, then you have to, deal with them according to that lack of effort. Tehát, hogyha azt mondják, hogy őszinték, és te nem látod rajtuk az erőfeszítést, tehát hiányzik ez az erőfeszítés, akkor azt szerint kell bánni velük. Right? But if they make a sincere effort, but in the process some mistake is made, then that previous sincere effort has to be considered. De hogyha tesznek őszinte erőfeszítést, és aztán hibát csinálnak, akkor figyelembe kell venni azt, hogy őszinte erőfeszítést tettek. A drop of Krishna consciousness overwhelms the full 1/4 portion of the cosmic creation called the material world. Egyetlen egy csepp Krishna tudat túlárad azon, ami az 1/4 a teremtésnek, amit úgy hívunk, hogy a kozmikus világ. We will say, no, but they did this. És mi azt mondjuk, hogy de nem, de ezt csinálta. It's an illusion what they did. Ez egy illúzió, amit csinál. It's Maya's illusion. A mája, akkor mája az illúzió. What's the substance? Mi a szubstancia? There is no substance. Nincs szubstancia. Where is the substance? Hol van a szubstancia? In our own mind. Az elménkben. We think the good material activity actually has value. Mi azt gondoljuk, hogy a jó anyagi cselekedetnek van értéke. Because we're not worried about the lack of Krishna consciousness. Minket nem az van, hogy nincs ott a Krishna tudat. That's a proper consideration. Ezt helyes figyelembe venni. What we're upset about is that impious material activities have been performed. De mi azon bukunk ki, hogy valaki istentelen anyagi cselekedetet hajtott végre. Well, if they were performing pious material activities, not being Krishna conscious, we wouldn't say who. Mintha jámbor anyagi cselekedetet hajtana végre, és nem Krishna tudatos, akkor egy szót se szólnánk. It'd be nicer if they were a little more Krishna conscious. És jobb lenne, hogy kicsit Krishna tudatos lenne. But he doesn't come around anymore. Hát most már nem szokott jönni. He has a nice family and he takes care, he has a good job, he's well situated socially. De szép családja van, gondoskodik róluk, jó munkahelye van, társadalmilag jó helyzetben van. Occasionally he comes by, gives a little donation. Időnként eljön a templomba, ad egy kis adományt. Hey, everybody's just got to do what they got to do. Hát mindenki csinálja ezt, amit tennie kell. Understand? Érted? That's the thing, is that because we think material is valuable, therefore if somebody performs a material activity that we don't value, we have a problem. Tehát azért, mert mi értékeljük az anyagi dolgokat, akkor igazából mi azon bukunk ki, hogy valaki egy olyan anyagi cselekedetet hajt végre, amit mi nem tartunk értékesnek. But the point is that it's nothing to do with any of that. De a lényeg az, hogy semmi közem mindehez. It's that we're trying to be Krishna conscious and there's recommended activities that are the best for engaging in Krishna consciousness. A lényeg az, hogy megpróbálunk Krishna tudatossá válni, és vannak olyan cselekedetek, amik javasoltak annak érdekében, hogy Krishna tudatossá váljunk. So that depends on our situation. És ez a helyzetünktől függ. So is the situation such that it brings out too much of their own conditioning? Tehát olyan a helyzet, ami túlságosan előhozza a feltételezhetőségünket. So that's why we would change the situation. Akkor megváltoztatjuk a helyzetet. Because then, in this different situation, they'd be more Krishna conscious. Mert akkor a másik helyzetben Krishna tudatosabbak tudunk That lenni. means we're taking an active role to ensure Krishna consciousness is going on. De a lényeg az, hogy egy aktív szerepet vállalunk abban, hogy biztosítsuk azt, hogy a Krishna tudat az, ami történik. Right? Rather than, well, in that situation I do that and they didn't do that, so therefore I got a problem. Inkább, mint hogy az lenne, hogy ebben a helyzetben ők azt csinálták, én meg ezt csinálta volna, és ők akkor rosszul csinálnak So valamit. we'll remove them from the situation, of course. És akkor a helyzettől eltávolítjuk őket. But their Krishna consciousness, that's their own problem. De az, hogy a Krishna tudatukkal mi lesz, az az ő problémájuk. So therefore, my feeling of importance in this is simply I've changed them from a situation in which they'll make a mistake, but I have not arranged for a situation in which they can progress in Krishna consciousness. Tehát akkor azt csináljuk, hogy eltávolítjuk abból a helyzetből őket, amiben úgy cselekedtek, ami nem volt Krishna tudatos, de nem gondoskodunk arról, hogy olyan helyzetbe kerüljenek, ahol Krishna tudatossá tudnak válni. Because that would mean I would actually have to value Krishna consciousness over pious activities. Mert ehhez arra lenne szükség, hogy a Krishna tudatot jobban értékeljük, mint a jámbor And I'd tetteket. actually have to make the endeavor to try to help others.
És igazából erőfeszítést kellene tennünk arra, hogy segítsünk másoknak. Right? And my bigness is by my position, not by my actual necessary consciousness. És az, hogy én nagy vagyok, vagy hogy van hatalmam, az a helyzetemből adódik, nem pedig a tudatomból. That makes sense. Ezt értitek? And so everybody's very expert at doing this. Ehhez mindenki nagyon jól ért. You know, the neighbors do something wrong, out of that. A szomszédok valamit rosszul csinálnak, és akkor kezdik, na igen, és ők is. You understand? It means everybody does this. Ezt mindenki csinálja. In other words, our conditioning is okay, everybody else's conditioning is not okay. A mi feltételekhez kötöttségünkkel nincs semmi baj, de mindenki máséval azzal van. How close it is to our conditioning is how okay it is. Attól függ, hogy mennyire van rendben az, amit mások csinálnak, hogy mennyire áll közel az a mi feltételekhez kötöttségünkhöz. Yeah. Oh, how was your day? Yeah, great day. I found somebody else who had a really similar conditioning as mine. Milyen a nap, hogy nagyon jó, találtam valakit, akinek nagyon hasonló hozzám a feltételekhez It was kötöttség. phenomenal. We could talk all the same mundane stuff with the same enthusiasm. Csodálatos, hogy ugyanazokról az anyagi dolgokról tudtunk ugyanolyan lelkesedéssel beszélni. You understand? This is what we mean by not being conscious. Tehát ezt értjük az alatt, hogy nem vagyunk tudatosak. We're not conscious of all these things that we do Nem vagyunk by tudatosak habit. mindazokról a dolgokról, amiket csak szokás alapon csinálunk. So what we're trying to do is change habits that have been there since time immemorial. Hát igazából az a törekvésünk, hogy megváltoztassuk azokat a szokásainkat, amik időtlen idők óta megvannak, With habits that should have been there since time immemorial. és felcseréljük olyan szokásokra, amiknek ott kellett volna lenniük időtlen idők So óta. it takes a little time to change. Egy kis idő, hogy ezt megváltoztassuk. So therefore maturity is required to see, you know, the balance there between the sincerity and the effort and the ability. Kell egy fokú érettség, hogy az ember lássa, hogy milyen minőségű őszintesség és erőfeszítés és képesség van ott. So in other words, we have to balance between what's good for them and what's good for the institution. Tehát egyensúlyt kell tartani aközött, hogy mi jó az ő számukra és mi jó az intézmény számára. Right? If we only deal with the individual, then it will just be a disturbance for everybody else. Ha csak az egyénnel foglalkozunk, akkor az egy zavar lesz mindenki másra. Right? It means people will lose interest. Elvesztik az emberek az érdeklődésüket. But at the same time, if we only deal institutionally, then we'll instill a sense of fear. De hogyha csak az intézmény szempontjából kezelünk dolgokat, akkor félelmet fogunk eltenni. Right? Because everybody, sadhana means you make mistakes, and so if you make a mistake, then there'll be a problem, so therefore everything will be lost, so you'll be fearful. Mert a szádana az azt jelenti, hogy hibákat fogsz csinálni, és hogyha hibát csinálsz, akkor amikor olyan következménye van, a törvényt úgy fogják alkalmazni, akkor félni fogsz tőle. So that dynamic element, that willingness to take a risk for Krishna will be lost. Akkor ez a dinamikus elem, hogy hajlandó vagy kockázatot vállalni Krishnáért, ez el fog veszni. And everyone will just take a very safe position to make sure they don't do anything too weird. És akkor mindenki igazából csak arra fog törekedni, hogy biztonságos helyzetben legyen, hogy ne csinálja valami túl furcsa dolgot. You know, in other words, what's accepted weird, okay, that you can do. Ami elfogadott furcsa, ez belefér. Does that make sense? But okay. Yeah. Volt szó a szavaráról, és ennek a valakinek a kutatását. Azt szeretném megtudni, hogy milyen szempontok szükségesek ahhoz, hogy jól tudjunk csatlázni námabázba, milyen hogy lehet kifejleszteni az átulajdonságokat, és hogyha jól csatlázunk, annak a szintúrán. We were speaking about sadhana, and the foundation of sadhana is chanting. And how can we advance in our chanting to come to the platform of Namabhas? And what are the symptoms of advanced chanting? The basis of sadhana is association of devotees. A sadhana alapja az a baktákkal való társulás. Because if you have association of devotees, you can develop faith. Mert hogyha társulsz a baktákkal, akkor kifejlődik a hited. Right? And then having developed that faith, then one will take up the process of devotion. És hogyha van hitünk, akkor belekezdünk az odaadó szolgálat folyamatába. So the main means the main process, the process is chanting. A fő folyamat az a dzsapázás. But the basis is association of devotees. De az alap az a bakták társasága. Ezt érted? And basically speaking, if you're chanting, that's not a boss. És alapvetőleg, hogyha dzsapázol, akkor az námabász. So you don't have to worry about that.
that's going on. Tehát emiatt nem kell aggódnod, ez már történik. What we're worried about is pure chanting. Ami miatt aggódunk, az a tiszta dzsapázás. Right? Unless, of course, Namapans is just standard. Námapász az egy standard dolog. Right? That just means you're chanting, but not necessarily seeing the name connected to Krishna. Ez azt jelenti, hogy dzsapázol, de nem feltétlenül látod a nevet kapcsolatban Krishnával. Right? And then you can have favorable Namapans or unfavorable Namapans. És akkor lehet kedvező námapász és kedvező námapász. Like the Mayavadis, they think that the name is illusion, or they think they are the name. A bajvánik azt gondolják, hogy a név az illúzió, vagy hogy ők maguk a név. Right? So that's not favorable. Ez nem kedvező az odaadó szolgálatban. Azt szeretném kérdezni, hogy amikor, tehát hogy azért is csinálunk olyan dolgokat, hogy már hogy volt olyan szó, hogy ugye a lírika van, akkor ez nem érvényes, hogy olyat is lehet hallani, hogy a prédikálás mindig akkor mondjuk azért van a WC papír, vagy van a prédikálás, vagy akkor most nem függünk vele, hogy WC után már prédikálunk, és most nem lehetőség, meg ilyen dolgok, és hogy úgy ennek a csapdájába, hogy ne kerüljön bele az Maharaj mentioned that sometimes we skip the directions of Vedic scriptures referring to the Kali Yuga, that's why we don't do it. But we also have a tendency to do that referring to preaching. Like we have toilet paper in the bathroom because of preaching, and sometimes we have guests who want to use it, or That's a guess. that That's not a problem. But what I'm talking about is in your house. How many karmis come to your house that you're preaching to? karmi jön a házadba, akinek prédikálsz. But he's asking how not to commit the mistake of saying that we do certain things for preaching, like we don't take a shower after going to the bathroom because we don't have time because we're preaching. Okay, that's if you're preaching. And then when you're not preaching? Jó, akkor ezt csináld akkor, amikor prédikálsz, és amikor nem prédikálsz. You understand? Érted? Because preaching means preaching. Prédikálás az azt jelenti, hogy prédikálás. Because otherwise, then, if that's the point, is that how is your household life preaching? Az otthoni életed, az hogyan prédikálás? You understand? Because that's what goes on a lot of the day. Mert ez, ami történik a nap nagy részében. You're sleeping in your own house, in your own bed, you have your family, you're interacting. Otthon alszol a saját ágyadban, ott van a családod, kapcsolatban vagy velük. When you're not at the temple or at work, then you're at home. Amikor nem a templomban vagy, a munkahelyen vagy, akkor otthon vagy. How is that preaching? Ez hogyan prédikálás? You understand? So we say, well, I'm preaching, but how is your household life preaching? Azt mondod, hogy hát prédikálok, de az otthoni életed, ez hogyan prédikálás? You know what I'm saying? Nice, if we're always preaching, great. The point is then you have to be able to define how your household life is preaching, or how your job is preaching. Prédikálunk, az jó, de akkor el kell tudni magyarázni, hogy az otthoni életed, az hogy prédikálás, vagy a munkád, az hogy prédikálás. You know, why that particular pair of pants? How is that preaching? Or those shoes? How is that preaching? Az a nadrág, amit viselsz, az hogy prédikálás, vagy az a cipő, amit viselsz, az hogy prédikálás. You know, how is that particular rug on your floor preaching? Az a szőnyeg, ami a padlódon van, az hogy prédikálás. You understand? You know, so it's very easy to just say, oh, it's preaching. Nagyon könnyű csak ezt mondani, hogy hát ez prédikálás. But you have to be able to define where it actually is preaching, or it's just laziness. De meg kell nézned, hogy hol van az, hogy ez valóban prédikálás, és hol van szó csak lustaságról. Because it's easy to say it's just preaching. Könnyű azt mondani, hogy ez prédikálás. Right? And then if we do focus on the family, És hogyha a családra then koncentrálunk, we'll say, oh, I'm just being practical, I'm just being realistic with you. akkor meg azt mondjuk, hogy olyan csak praktikus vagyok, vagy realisztikus vagyok. Or we're not fanatic. Én nem vagyok fanatikus. So we have our patent little lines, Megvannak a saját kis szövegeink, but the only one we fool is ourselves. de igazából csak saját magunkkal vagyunk tele. Like that. Vagy saját magunkat csapjuk be, We bocsánat. don't fool a Christian. Nem Krisnát csapjuk be. Of course,
that we are engaged in Krishna service in some capacity, Krishna is very happy. Persze, hogyha valamilyen kapacitásban szolgáljuk Krishnát, annak Krishna örül, And Krishna is always encouraging. és mindig bátorít. You know, it's not that if there's something is wrong, then it's not good. Nem arról van szó, hogyha valami rossz, akkor ez nem jó. But until it comes to the pure platform, then how are you going to associate with Krishna who is pure? De hogyha nem érjük el a tiszta szintet, akkor hogy tudunk Krishnával társulni, aki tiszta? That's the problem. Ez a probléma. But someone doing anything connected to Krishna consciousness, Krishna is very happy. De ha bármit is csinálunk, ami kapcsolatban van a Krishna tudattal, Krishna nagyon örül. In other words, we have to be thoughtful. Tehát el kell gondolkodnunk. Vannak olyan érzések, vagy az életre levő áramlással, csatázom, vagy olyan áramlatokkal testben, amit megkülönböztetnek, nem csak az elmének a játéka, hanem az a csatázásból származik. This question is also connected to chanting. Sometimes when we chant, we have certain experiences like the flowing of bodily airs. And how can we know whether it's just something that's going on in our mind or something is the effect of a chanting? Bodily airs flow whether you're chanting or not. A test levegői áramolnak, függetlenül attól, hogy csapázol vagy sem. Cogs in the brain go round and round. Az agyban ezek a kis mindegy molekulák mennek, jönnek. People on the bus go up and down. Az emberek a buszon mennek fölle. Those all go on anyway. Ezek úgy is történnek. You know, if your head itches, you scratch it. Hogyha viszket a fejed, meg akarod. So in other words, all these bodily effects, don't worry about it. Ne aggódj ezek miatt a testi hatások The point miatt. is, are you remembering Krishna? A lényeg az, hogy emlékszel Krishnára. That's what's important. Ez az, ami fontos. Vannak olyan, hogy lehet, hogy emlékszek Krishnára, de nem emlékszek, hogy lehet, hogy mozgóképekből, de lehet, hogy látom képeket Krishnáról, de hogyha már azt mozgófilmben alakítjuk, akkor az problémát jelenthet, vagy ha olyan dolgokat képzelünk, ami nem biztos, hogy olvastunk róla, vagy hallottunk róla. So you may remember Krishna, you may remember him as a picture that we have seen somewhere in the books, but it may turn into like a motion picture, thing like movies, or is that a problem that if we create that, or is that something that we have specifically seen? It depends. Is this like standard Hollywood, or is this more of an art house, or noir? I mean, what kind of film are you? Attól függ, hogy milyen mozgóképre gondolsz. Ez ember, Hollywood filmben. I mean, or just an amateur home movie. Csak ilyen amatőr otthoni forgatás. You putting it up on YouTube? Feltöltöd a YouTube-ra? Has to be below 10 minutes. 10 percnél rövidebbnek kell lennie, ahhoz, hogy oda fel fog kelteni. Például azt úgy írtam, hogy olvasunk ketteléseket, és akkor ide vannak olyan történetek. I know that we read pastimes and the stories are written down. Yeah, so we remember that. Emlékszünk rájuk. The point is mechanics get results, but if we get so distracted by the mechanics or the situations, then it's a distraction. A lényeg az, hogy ott van a dolgnak a mechanikája, de hogyha ez eltereli a figyelmünket, akkor elterelődött a figyelmünk. Mystical is not spiritual.
A misztikus dolgok nem lelki dolgok. Mystical is just more subtle mechanics. A misztikus az csak finomabb szintű mechanika. Érted? So it's a lack of experience. You know, like that, it's not very important. Nem fontos. You know, so, okay, you had an experience, now what are you doing about it? Jó, volt egy tapasztalatod, és mit kezdesz vele? You understand? We're trying to relive what we felt, not to be thought about Krishna. Próbáljuk újraélni azt, amit éreztünk, nem pedig a Krishnára gondolni. The point is to remember Krishna. A lényeg az, hogy emlékezzünk Krishnára. Whatever side things come from that, that's not so important. Bármilyen mellékhatása van ennek, ez nem fontos. You focus on Krishna. Yeah, don't worry about all the other stuff. Összpontosíts Krishnára, és ne aggódj a többi dolog miatt. Maharaja említette, hogy a kikapcsolódást is lehet Krishna tudatosan végezni, de ez különösen nehéznek tűnik, mert a hajlammal az embernek, hogy a Krishna tudat jól is kikapcsolódik egyébként. Hogy ezt hogy lehet. You mentioned that while we're recuperating or relaxing or having some time off, that should also be connected to Krishna. But sometimes we have a tendency to also have some time off from Krishna consciousness. So how can we? That's why we're here. Ez van, mert ezért vagyunk itt. We've taken some time off from Krishna consciousness. Kikapcsolódtunk a Krishna tudatból. So, this is the vacation spot. Ez a vakáció hely. Prabhupada mentioned sometimes the soul gets tired of being Krishna conscious. Prabhupada emlékez, hogy néha a lélek belefárad abba, hogy Krishna tudatos legyen. But it's the material consideration. De anyagban. So, and when we've had our little vacation, then we should get back to, you know. És amikor túl vagyunk a vakációnkon, akkor kapcsolódjunk vissza. That makes sense. So, you know, it happens, but it's not that it would be the standard. Megtörténik, de nem ez lesz a standard. Yeah, but that's what sadhana means. It becomes steady, it's steady, or it's not, or it's continuous, or it's not. Ez jelenti, hogy szándra vagy szilárd, vagy nem szilárd, vagy folyamatos, vagy nem folyamatos. Right, in the definition of meditation, A meditáció you have definíciójában 5 levels. 5 szint van. So there's, you know, occasional or more intermittent, or like this until it gets to samadhi. Van az alkalmi, és aztán a gyakrabban történő, és aztán eljut az ember a szamádiig. So samadhi is the standard, A szamádi a standard, right? That's the best. az a legjobb. So anything less means if you're not absorbed in Krishna, you're absorbed in something else. Tehát, hogyha ennél kevesebb van, akkor, hogyha nem vagy Krishnában elmerülve, akkor valami másban vagy elmerülve. Right? You understand? So you take your vacations, but you don't get paid for your vacations. Vakációzhatsz, de nem kapsz fizetést, amikor vakáción vagy. Like you're on your vacation, you go somewhere. Vakáció vagy elmész valahova, You're not getting money from your job. akkor a munkádból nem kapsz pénzt, You're spending money. hanem költesz. You understand? So yes, you can do that, but you're not developing a Krishna consciousness. Csinálhatod, de akkor Doing something else. nem fejlődsz a Krishna tudatban azáltal, hogy valami más csinálsz. So at best, you're just in a neutral state. Tehát legjobb esetben semleges állapotban vagy. But if the association, the situation is not good, then you might go the other way. De hogyha a társulás, a helyzet nem jó, akkor lehet, hogy másik irányba megy. Right? That's why Krishna says one should be very balanced in his work and his recreation. Ezért mondja Krishna, hogy egyensúlyt kell találnunk a munkánkban és a kikapcsolódásban. Right? It means both should be favorable to the Krishna consciousness. Mind a kettő legyen kedvező a Krishna tudatunknak. That makes sense? Ez érthető? Gyakorlati téren fel szokott merülni ez, hogy például ha a bakták nyaralnák, szóval az egy kikapcsolódás, de hogy lehet megfogalmazni a különbséget a Krishna tudatos nyaralás, vagy a nem Krishna tudatos nyaralás. So practically, sometimes devotees go on a summer vacation,
And how can we define the difference between a Krishna conscious vacationing and a non-Krishna conscious vacationing? What's the purpose of the vacation? Mi a vakációzás célja? Why vacation? Miért kell vakációra menni? I mean, that's just one first question. Then Ez why are we az első going? Where are we kérdés. going? Why are we A második going? kérdés az, hogy miért pont oda megyünk, a harmadik kérdés az, hogy mik a cselekedetek, amiket közben csinálunk. Why vacation? Miért van a vakáció? Is there a Krishna conscious reason? Van ennek egy Krishna tudatos oka? Van. Általában legalábbis indokként van, hogy feltöltődjenek a bakták. Usually there is to recharge the batteries and to take a little break. Okay, that you're going to use maybe recharge the batteries is a good one. Ez a feltöltődés, It's a good az phrase. elemeket feltölteni, ez egy jó kifejezés. But where you're going on vacation, how does that actually recharge the batteries? What do you mean by recharge the batteries? De hova mész vakációzni, és mi az, ami gyakorlatilag ott tölteni fog téged? Take a break, now that's more straightforward. Az, hogy kikapcsolsz, az egy kicsit egyenesebb kifejezés. You understand? What are you dealing with here? Mivel van dolgod? What are the considerations? Mi az, amit figyelembe veszel? Who are you? Ki vagy te? You understand? Does that make sense? The modes of nature don't need a break. A természet kötőreinek nincs szüksége kikapcsolódásra. You understand? So, therefore, it's our involvement with the particular modes of nature or other things that we need a break from that. Tehát igazából az anyagi kötőerőnek a hatásaitól akarnak kikapcsolódni. So we have to see that break is going to, after going through that break, that will come back more inspired. Tehát az a lényeg, hogy ha elmegyünk kikapcsolódni, akkor utána nagyobb, tehát úgy jöjjünk vissza, hogy inspiráltabbak vagyunk. You know what I'm saying? Does that make sense? So if it does that, great. És hogyha ezt el tudjuk érni vele, akkor jó. But if it doesn't do that, then we have to rethink our vacation. De ha nem ez a hatása, akkor át kell gondolnunk a vakációkat. You know, generally, most of the time, unless like you're going on, like a spiritual pilgrimage. Ha csak nem lelki zarándokútra mész, The nice thing about vacations a vakációkkal kapcsolatban az a jó dolog, is they make you appreciate your normal everyday life. hogy utána jobban tudod értékelni a mindennapi életedet. Because you think your normal life is boring and a problem. Azt gondolod, hogy a mindennapi életed unalmas és egy probléma. But the vacation, though different from your normal life, is generally more crazy than your day-to-day life. De a vakáció általában még őrültebb helyzet, mint a mindennapi életed. It means you're at home, you have to pay the bills, everybody in the house is yelling and screaming. Otthon vagy, fizeted kell a számlákat, mindenki a házban üvöltözik. So you go on vacation, Elmész vakációra, where you still have to pay bills. ahol szintén kell fizetni. Everyone's still yelling and screaming. Még mindig mindenki Plus üvöltözik. you have to get on the airplane and make hotel arrangements. De föl kell szállni egy repülőgépre, és szállodát kell foglalni, és annyi elrendezést kell tenni. So therefore, sitting in your house, paying the bills and everyone yelling and screaming is pretty good. Ezért és fizetni a számlákat, úgyhogy mindenki üvöltözik, nagyon kellemes. So that's generally what vacations are for. Általában erre vannak a vakációk. You know what I'm saying? If you go to the Dham or something, then there may be some spiritual. Ha elmész a támba, akkor lehet, hogy van valami lelki dolog. That's recharging the batteries. Ott tudod tölteni az elemeidet. Otherwise, it's just showing you that whatever condition your batteries are in is better than the condition that the vacation. Máskülönben csak azzal szembesülsz, hogy bármilyen állapotban is vannak az elemeid, az jobb, mint amiben a vakáció vannak. Does that make sense? Ez érthető? Yes. This would be a comment. I just remember the story about Srila Prabhupada. When he went to Prabhupada and said that when I'm chanting, I see a red light. And
Prabhupada said, continue chanting, it will disappear. Okay. So he's saying that keep chanting all these things, the life there, it'll go away. Igen, tehát hogy csak volt és egy rakmádat, és akkor bizakodom az életlevelőkkel kapcsolatban, lehet, hogy the light will turn green. Azt szeretném kérdezni, hogy tegnap volt szó arról, hogy mondjuk a Bóti a legpraktikusabb darab, és hogy ezzel egyetértek, viszont hogy nem tudjuk, meg azt is hallottam, hogy a Bótit 200 féleképpen lehet fölvenni. De én csak mondjuk 2-t tudok. Ez csak minden más is ér nagyon jó, amit a védák írnak, de hogy mennyire fontos nekünk ezeket igazából megtanulni, vagy valamilyenni, ahhoz, hogy ezeket tényleg úgy tudjuk használni. Vagy hogy Yesterday you mentioned, Maharaj, that the dhoti is the most practical cloth that we can wear, and I agree. But I've also heard that there are 200 ways a dhoti can be worn, but I only know 2 ways, so that's kind of limiting my ability. And this is just one example, but so many things are there in the Vedas that we're not aware of, that would be like values, but we can't use them because we don't know. So, how much do we need to get into these things and be aware and know? No, means because of the way. Be aware, then you can get into it. A másik irányba, tehát legyél tudatos róla, és akkor tudsz belemélyedni. Means these things are going on, we're just not aware. Ezek a dolgok ott vannak, csak nem vagyunk tudatosak róluk. You know what I'm saying? So, if we have the value, then we'll be aware. Hogyha értékeljük, akkor tudatosak leszünk. Right? Like just give examples. Whenever it was, back in the 80s, I had to get glasses. Valamikor a 80-es években szemüveget kellett So csináltatni. the first time I put them on, Akkor először felvettem, and I was walking down the street, mentem az utcán. the first thing I noticed was how many people wear glasses. Az első dolog, amit észrevettem, az az volt, hogy milyen sokan hordanak szemüveget. Before that, I didn't notice. Előtte nem vettem észre. You know, somebody has some big horn-rimmed one, or something weird. You know, you notice that. It's another one. Hogyha valakinek valami nagyon furcsa, ilyen szar volt a szemüvegén, vagy valami, lehet, hogy az feltűnt, de amúgy nem tűnt fel, hogy szemüvegesek az emberek. So in other words, so many things are going on, we're just not aware of it. Annyi minden történik a világban, csak nem vagyunk tudatosak róluk. Does that make sense? Ezt mondom. So if we see it as a value, then we'll be aware, we'll notice. Hogyha valamit értékelünk, akkor észre fogjuk venni. That makes it much easier. És akkor sokkal könnyebb. Because otherwise these things have been shown and taught and so many things. Máskülönben ezeket a dolgokat már bemutatták, megtanították, de ha nem értékeljük, How many people is Maharaj brought from India to teach how to cook, traditional cooking? hány embert hozott már el Maharaj Indiából, hogy tanítsa nektek azt, hogy hogyan kell hagyományos indiai ételeket főzni. We value it, we learn it. We don't value it, then they go away, then, that goes away. Ha értékeljük, megtanuljuk, hogyha nem értékeljük, akkor jöttek és mentek. It's just a matter, it works. It's, how to say, like, we have those little, buttress things there holding up that part of the roof. Vannak ezek a kis, nem tudom, díszek, amik itt tartják a plafon. They look nice. Szépen néznek ki? Yeah. But this is Hungary. Igen, de ez Magyarország. Those are Indian buttresses. Ezek indiai díszek. So they can't work here. Európában nem tudnak működni. Right? According to the devotee's philosophy. Legalábbis a rakták filozófiája szerint. You understand? That's the point. Anything works anywhere. Minden működik mindenhol. It's just if it's practical, it means that holds up roofs. Hogyha praktikus, ez fent tudja tartani a plafon. So wherever there's a roof, they'll work. Bárhol is legyen plafon, az tud működni. So that's the thing, is everything will work, it's just a matter of if we value it. Minden működik, csak annak a kérdése, hogy értékeljük-e.
Ez a helyi, modern franchise. ez a helyi körülmény, ez egy modern franchise. So then, the Vedas say is that it has to be, you have to be able to take the philosophy given in the Veda. Védikus irodalom azt mondja, hogy meg kell tudnod kapni ezt a filozófiát, ami a Védákban van. You know, see it, the second stage is see it in light of what the, you know, the ancients, how they've practiced it. A második szint az, hogy látod, hogy az ősi időben élők hogyan gyakorolták azt. Then third, how our acharyas have mentioned this practice. A harmadik az az, hogy megnézed, hogy az ácsárják mit mondanak annak a filozófiának a gyakorlatáról. And then fourth, that according to time, place, and circumstance, we've applied it successfully in our own situation. És a negyedik, hogy a helyi idő körülmények megfelelően hogyan alkalmazzuk azt a saját helyzetünkben. Those four together are Vedic. Ez a négy együtt a védikus. But there's this idea that Vedic means without time, place, and circumstance, and modern means time, place, and circumstance without Vedic. The second actually being correct. It means that modern is time, place, and circumstance without the Vedic authority. Tehát a modern, ez azt gondolja, hogy figyelembe veszem a helyi idő körülményt, de nem veszem figyelembe, hogy mit mond a védikus szentírás. Right? But it's a total illusion that Vedic is not practical. De ez egy teljes illúzió azt gondolni, hogy a védikus az nem praktikus. The concept of practical, if it's not practical, you're not actually applying the Vedic knowledge according to the Vedic instruction. Tehát, hogyha azt gondolod, hogy a védikus nem praktikus, akkor igazából nem a védikus útmutatások szerint alkalmazol valamit. That makes sense. And Yudhishthira Maharaj was running the whole world. You think he was doing that on just some, you know, airheaded theory? Yudhishthira Maharaj az egész világot irányította. Mit gondoltad, hogy csak valamilyen lénybe kapott elmélet alapján tette ezt? That makes sense. So in other words, it's practical. Tehát praktikus. You just have to be, you have to value it to make it practical. Csak értékelned kell ahhoz, hogy praktikusra tud tenni. And it means modern culture prides itself in its, you know, inventions. A modern kultúra büszke a feltalálásaira. So at the time that it was invented, did anybody else think that their idea was actually good? Amikor feltalálnak valamit, akkor van valaki más is, aki azt gondolja, hogy ez, amit feltaláltak, az egy jó dolog. Right? Most people would laugh at it. Általában a legtöbb ember kineveti őket. So if they went by simply the vox populi, nothing basically would be invented. Tehát, hogyha csak a népszava alapján cselekednének, akkor sose senki se találna fel semmit. But they valued it, so therefore they kept trying to apply it until it worked. De mivel ők értékelték, ezért próbálták alkalmazni, addig, amíg nem találták meg, hogy hogyan működik. You have here that vacuum cleaner, the Dyson. Van itt olyan Dyson Dyson, it means it doesn't have a bag like other ones. nincs benne porság, mint a többiben. Yeah, so the person, he had an idea of that, valued it, and that it took him over 5,000 prototypes to get one that actually could be marketed. Aki kitalálta ezt, az 5,000. értékelte ezt, és ezért annyi erőfeszítést tett, hogy 5000 prototípust készített, mire kiforta magát a termék. And now it's just in some places, like before it was in England, you know, the machine that was invented was called a Hoover vacuum cleaner, so you hoovered the rug. But now they're even, this Dyson is overtaking it, at least there, so even now you Dyson your rug. Tehát régen Hoover volt a márkája ennek a porszívónak, és akkor nem azt mondták, hogy porszívózol, hanem hogy Hooverezel, és most van ez a Dyson márka, ami most sokban elterjedt, és most már nem azt mondják, hogy Hooverezel, amikor porszívózol, hanem hogy Dysonozol. So it's just a matter if you have and people know it.
Tehát csak annak a kérdése, hogy mi történik, amikor az emberek tudják. Devotees value it, A then bakták értékelik. make it available, then people are exposed to it, and so then they start to become aware. És a rendelkezésükre áll, és értékelik, akkor elkezdenek tudatosan lenni róla. Így mondom, Maharaj, hogy el fog terjedni, azon csak nagyon sokkal és sokkal világon, hogy mennyire fog visszatérni az a védikus életből, az a védikus kultúra, ami régen van, és mennyire lesz az. According to Lord Chaitanya's prophecy, Krishna consciousness will spread all over the world. And what is your opinion, Maharaj? How much will the Vedic standards actually come back and be reestablished? Means what is the Krishna conscious culture? What's the cultural system that Krishna conscious people use? Mi az a kulturális rendszer, amit a Krishna tudatos emberek alkalmaznak? Hungary? Magyar? Let's say, be sophisticated. French. Egy kicsit kifinomultabb a francia. Right? You know, so then everyone will eat chapati. Mindenki csapatit fog enni. Right? Or I mean, if we go by what is really working, then it'll be American. És hogyha azt nézzük, hogy mi az, ami igazán működik, akkor amerikai lesz. But somehow or another, America is being taken over by, non-European cultural, elements. De úgy tűnik, hogy Amerikát pedig átveszik a nem európai kulturális elemek. So even with time, that will change. Időben az is meg fog változni. So what would we use? Mit használnak? We talk about modern culture as if it is one consistent, well-accepted, well-tried, well-practiced, and efficient system. Úgy beszélünk a modern kultúrára, mint hogyha ez egy általánosan mindenhol jelenlévő, mindenki által elfogadott, hatékony kulturális rendszer lenne. But is it? Az. Right? Family life is not necessarily good. It's hard to get a job. A családi élet nem olyan jó, nehéz munkát találni, fizetést kapni. It's so many considerations. Olyan sok dolgot kell figyelembe How venni. efficient is it? Mennyire hatékony valójában. You know what I'm saying? Everybody fights over a small amount of resources. Egész kis mennyiségű erőforrásért harcol mindenki. That makes the economy run. És ez működteti a gazdaságot. If there's too much resources, get rid of it until there is a shortage so everyone can fight it. Ha túl sok erőforrás van, akkor meg várjuk meg tőle, hogy kevés legyen hiány, és mindenki veszegethessen rajta. So is that sustainable? Ez fenntartható? You understand? Érted? The Vedic is simply acknowledging the laws of God and that are governing nature. A védikus igazából csak annyit csinál, hogy figyelembe veszi és elismeri Istennek a törvényeit, amelyek a természetet irányítják. That's all. Ennyi. They're not there to give you trouble. Nem az a céljuk, hogy nehézséget okozzanak. They're only trouble if we're attached to our own particular regional, tribal culture. Csak akkor okoznak nehézséget, hogyha ragaszkodunk a helyi törzsi kultúránkhoz. You know what I'm saying? It means even up to like 40 years ago or 50 years ago. Még 40-50 évvel ezelőttig. Through much of Europe, these, Indian-style toilets and washing the backside with water was pretty standard. Mindenhol elég standard volt ez az indiai típusú WC-s, az, hogy valaki a hátsó felét vízzel mossa meg. At least amongst the more cultured people. Legalább a kultúráltabb emberek között. You understand? One devotee was telling me in Italy, all the public toilets were Indian toilets. Valaki mondta nekem, hogy Olaszországban az összes nyilvános WC az indiai WC volt. You understand? So it's not that they don't work. Nem, hogy nem működnek. You make it sound like it's something from ancient times, thousands of years ago. It's like they know, the whole Middle East, Africa, Asia, they all use them. Tehát működik mindenhol, mert Afrikában, Ázsiában, mindenhol használják őket. So then, in other words, basically we have to define modern to be, the lifestyle of the small percentage of white people.
Tehát a modern igazából csak egy olyan életstílus, amit a fehér emberek kis százaléka követ. And even then, is it European, is it American? És akkor még ott is ott, hogy európai vagy amerikai. And in European, is it mainland, or is it England? És ha európai, akkor a kontinensen van, vagy Angliában. And then mainland, so is it German, is it French, is it Italian? És a kontinensen akkor német, vagy francia, vagy olasz. Or are we going to say, well, it's the Slavs? The problem is that kind of goes into Asia. Vagy a szlávok, de az már igazából belenyúlik Ázsiába. Yeah, so it's not defined. So what is the culture? It means modern culture. What is the modern culture? Tehát, hogyha a kultúráról beszélünk, modern kultúráról, mi a modern kultúra? There's nothing in common. Nincs semmi közös. Right? So, but what is the one thing that is in common, that holds all the different varieties of modern culture together? De mi ez az egy dolog, ami valóban közös, és ami egybe tartja a modern kultúrát? There's one thing Egy dolog van, that defines them all. ami mindegyiket meghatározza. Then everything else is detail. Minden más csak egy része. They don't follow the Veda. Hogy nem követik a védikusan. That's it. Ennyi. Riga Muni, describing to the sages millions of years ago, he defines modern culture. Rigumoni a bölcseknek évmilliókkal ezelőtt definiálta a modern kultúrát. He uses the term. Modern culture is what doesn't follow the Vedas. Így határozza meg, hogy a modern kultúra az, ami nem követi a védikusan. So that's the common point. Ez a közös nevező. Someone from France doesn't want to follow the Vedas. Someone from Germany doesn't want to follow the Vedas. But they think each other is stupid because their culture is just out of it. Van egy francia, aki nem akarja követni a védikusat, és van egy német, aki nem akarja követni a védikusat, és csak azt gondolják, hogy a másik a hülye. So that's the way tribes work. Így működnek a törzs tagok. You have a common enemy, they all get together. Ha van egy közös ellenség, akkor So összefognak. we're all modern culture. Mi mind a modern kultúra Because vagyunk. the enemy is the Veda. Mert az ellenség a As védikus. soon as you remove that, De amint ezt eltávolítjuk, then they get together and fight over the little regional things. összegyűlnek és harcolnak a saját kis regionális dolgaik miatt. Check history. Nézd meg a történelmet. That's all that goes on. Csak erről van szó. That makes sense. So what is the culture? Mi a kultúra? Okay? What's the big problem the devotees have? Mi ez a nagy probléma, ami van a baktáknak? Right? They don't want to learn to cook. Nem akarnak megtanulni főzni. Right? They don't want to learn how to wear clothes. Nem akarják megtanulni, hogy kell viselni a ruhát. And they don't want to be clean. És nem akarnak tiszták lenni. I leave something out. Kiadtam valamit? What are all the things I want to be practical? That means examples he gave. He was saying, taking a bath or not, or after you go to the toilet, whether you use toilet paper or not. Itt vannak ezek a példák, amiket ő is felhozott, hogy letusolunk-e WC-re menés után, vagy használunk-e WC-papír. Right? Whether you boil beans in water and call them soup, or whether you call it dal. Hogy mikor megfőzöd a babot, vagy a lencsét, akkor ezt levesnek hívod, vagy dálnak. Whether you make something to eat when it has flavor or not. Hogy amikor készítesz valamilyen ennivalót, annak van íze, vagy nincs. So what's missing? Mi az, ami hiányzik? Does that make sense? Ez érthető? Kérdés az, hogy annyira részletes a védikus tudomány, hogy az élet annyi területére kiterjed, és hogy azoknak az élet nagyon sok területét pedig felváltották ezek a törzsi kulturális jelenségek, és hogy hogyan lehet azt tényleg világszinten akkor azt megtanulni, hogy ez a egyáltalán fennmaradt-e olyan mértékben minden aspektus az életet. Any culture is so detailed and reveals with every aspect of life that has been completely replaced with these tribal cultural things. So is it possible actually to change it back and have those It's just values. do they even exist for those difference? Miért ne csak értékekről van szó? They're going on now. People are following all those things today. A mai napig is vannak emberek, akik követik mindazokat a dolgokat. There may be less than before. Lehet, hogy kevesebben vannak, mint korábban, de még mindig követik. All the things that Prabhupada talks about throughout his purports are going on today. Mindazok a dolgok, amiket Prabhupada magyarázataiban beszél, a mai napig történnek.
We always are comfortable if we can make it sound like it's not happening at all. Mi akkor érezzük kényelmesen magunkat, hogyha azt hangoztatjuk, hogy ez egyáltalán nem történik. You have a saying in Hungary, give a dog a bad name and name But I'm saying, the idea is that if we first make it sound like the Vedic culture can't be followed, it's impractical and impossible, then I can be comfortable doing whatever I want to do. Tehát, hogy azt gondoljuk, hogy ha úgy tüntetjük fel a védikus kultúrát, hogy igazából ez nem létezik, és nem is létezett, és követhetetlen, akkor ez feljogosít bennünket arra, hogy azt csináljuk, amit akarunk. So that means anybody who doesn't appreciate the Vedic cultural aspects, that's the first thing they'll do, is just try to say it doesn't work now, it can't work now, it's not possible to work now. Tehát ezt csinálja valaki, aki nem akarja követni a védikus kultúrát, hogy azt mondja, hogy ez nem működik, és nem is működhet, lehetetlen, hogy működjön. Right? And then if you do show you can work now, then you have to prove that through the academics, well actually that's a Muslim thing, and we don't follow anything to do with Muslims, so again we won't follow. És ha megmutatjuk, hogy működik, akkor tudományos szempontból valaki azt mondja, hogy hát ez egy muszlim dolog, és mi nem követünk muszlim dolgokat. Covering the head, it's a Muslim thing, so therefore we don't do it. Befedni a fejét valakinek, ez egy muszlim dolog, ezért mi nem csináljuk. Bread is also a Muslim thing. Kenyér is egy muszlim dolog. So of course we don't do that. Persze ezt nem csináljuk. Right? Isn't it? Igaz? So the point is that the culture is how you practically apply the philosophy. A kultúra az a filozófiának a gyakorlati alkalmazása. Right? It means you have philosophy, it has to be used. Ott van a filozófia, kell használni. How you do that, that's culture. Hogy ezt hogyan teszed, az a kultúra. Does that make sense? And tradition means how the great personalities in the past, how they followed the Vedic culture. És a hagyomány pedig azt jelenti, hogy a múltban a nagy személyiségek hogyan követték a védikus kultúrát. How they practically applied it. Hogyan alkalmazták a gyakorlatban. That's called tradition. Ezt nevezik hagyománynak. Why is something a tradition? Miért hagyomány valami? Because it works. Mert működik. Nowadays the word tradition means that it's impractical. Manapság ez a szó, hogy hagyomány, azt jelenti, hogy valami nem praktikus. The tradition by its very definition is actually what worked, otherwise why would they do it? De a hagyomány meghatározásánál fogva azt jelenti, hogy valami, ami működik, különben miért csinálnák. People were just as practical 100 or 1,000 years ago as they are today. Az emberek ugyanolyan praktikusak voltak 100 vagy 1000 évvel ezelőtt, mint ma. In fact, probably more. Sőt, valószínűleg, hogy praktikusabbak You voltak. didn't plant at the exact right moment. You didn't get a harvest. Hogyha nem a pontos, megfelelő pillanatban ültettél, akkor nem volt aratás, nem You volt didn't termés. get a harvest. You starved to death. És amikor nem volt termés, akkor éjjelhaltál. Right? So there's still some people alive. És még mindig vannak, akik élnek. Right? Of course, then the point of not taking a bath didn't do so good when the plague went around. But hey. Persze a benfürdés ez nem volt olyan jó, amikor terjedt a pest is, de hát ez van. Does that make sense? In other words, it's the natural culture, otherwise why would Prabhupada talk about it? Tehát ez a természetes kultúra, különben miért beszélne róla Prabhupád? Right? But we'll accept the philosophy, but not the culture. Mi elfogadjuk a filozófiát, de nem fogadjuk el a kultúrát. And then on any one point of culture or philosophy, then there is speculation. És akkor akár a kultúráról van, akár a filozófiáról vagy a kultúráról van szó, mindig ott van a tere a spekulációnak. Prabhupada said, philosophy without culture is mental speculation. Prabhupád mondta, hogy a filozófia kultúra nélkül áll meg a spekuláció. Csak a félelmem az, hogy van-e idő, nem fogja kiveszni, mert mondja Maharaj, hogy még vannak, akik követik, de olyan kevesen vannak, és akkor az a generáció már kihal a következőben nem követi, minden nem tudunk mindent megtanulni, mert His anxiety is that there are not that many people who are following, and the new generations tend to move away from it and not follow it. And do we have enough time to maintain these values? And The problem's not the new generations. nem az új generációkkal van a probléma. The problem is your old generation. A régi generációval van a probléma. Because if the old generation doesn't
follow it, the new generation just does what they do. Hogyha a régi generáció nem követi, akkor az új generáció csak azt csinál, amit csinál. They just see what you do and try to do that. Ők csak látják, hogy te mit csinálsz, és akkor megpróbálják azt csinálni. So don't blame it on the new people. De az új emberekre fog. Indiában, tehát a védikus kultúrában gondolnak. Even in India, the Vedic culture is present. You have to know what to look for. Lehet tudnod, hogy mi az, amit keresel. You know what to look for, you can see it anywhere. Vagy ha tudod, hogy mit keresel, akkor bárhol észre tudod venni. Right? You can see Vedic culture being practiced here. Itt is lehet látni a védikus kultúrának a People just gyakorlatát. don't know that it's Vedic. Csak nem tudják az emberek, hogy ez védikus. Right? Could you say in general that you have four basic, or maybe you could say you have four basic positions, considered in, the family environment? Hogy lehet azt mondani, hogy 4 alaphelyzet van egy családi környezetben, That are being practiced today. amit a mai napig gyakorolnak. Students, Vannak a tanulók, they're unmarried, akik nem married házasok, people with an occupation, vannak a házasok, akiknek van valami munkája, vannak a visszavonultak, and those that are specifically renounced and dedicating themselves to some kind of religious and philosophical és study. vannak azok, akik lemondottak és valamilyen vallási vagy filozófiai tanulmánynak szentelik az életüket. If I mention that to any just person on the street, does it sound strange to them? Hogyha az utcán valakinek ezt mondom, akkor neki furcsán hangzik ez? No, they say, no, there's only 3 of those. Or no, there's 7 of those. Azt fogja mondani, hogy nem, igazából csak 3 van, nem, igazából 7 van. Is there another category? Van más kategória? No. Is there, in the modern culture, there are either different or more or less races than 5, right? A modern kultúrában más rasszák vannak, vagy eltérő számú rassza van, mint az 5 rassza? Yeah? No. Okay. What about one's working in kind of an intellectual area, És hogyha valamilyen intellektuális területen dolgozol, an administrative, vezető vagy, business, lehetsz üzletember, or you're assisting those who are engaged in the skilled trade or in art? vagy segíted azokat, akik valamilyen ilyen kétkezi munkát végeznek, vagy művészettel foglalkoznak. Is there an occupation that nowadays you can't categorize in one of Van these? olyan elfoglaltság manapság, amit ebben a 4-ben nem lehet beleilleszteni? Understand? So there's no question that you can even, in a modern scenario, function without following the framework of the Vedic culture. Tehát még egy modern környezetben sincs olyan dolog, ami működik és nem követi a védikusat. It's just not scientific Csak nem tudományos, or not human. vagy nem emberi. Does that make sense? Megállok, mert fél 10-nek. Prabhupada ki, Jai, Bhaktividya Purna Swami Maharaja ki, Jai.